Hány? Mondja már. Képzelem, milyen szemétbíró vagyok, rendőrbíró. Ha ma halálig behoztam a halálos ítéletet megint. Nem tudom, hogy az első vágány, az első vágány mellett életig azt hiszem, itt egy akit én akarok. Azt hiszem, itt a külföld, akit én akarok. Azt születek meg, akit én akarok. Nem csak ejtem a vázat. Debrecenből az első vágány. Annak tudod, milyen buszik vagyok. Mindenek vagyok a királya. Pénzt szokott adni, hogy aki buzizza és meg kell megverekedni, elbeszélgessünk vele. A gyerekeket elvettem, buzi. Még valami. Visszavettem a bűnös szüleihez. Még valami buzi. Na ügyel. Ne találni. Semmi. Segédek, tudod, milyen vagyok. Sajnos, leolvasom, már nem kap. Még valami. Buzi.